Na, elindult a felvétel, azt majd közbe vágjuk. Na. Indulunk Murinak a házát felfedezni, srácok. De amúgy Muri ezt mikor építette? Nem tudom. Nem voltál itt amúgy, csak 2 vagy 3 voltunk. Azt tudom, hogy mert én elég sokat nem voltam, mint mindig elaludtam. Majd szerintem itt kitérünk itt a végére. Mi az a narancsárga Getty? Hát nem tudom. Azt mondja, hogy amúgy az egészet Survivorbe építette. Aha. És van kőkerítés is? Hát, na gyere, nézzük meg belülről le. Itt az a vizes kerítés, vagy vizes lépcső, amit nem tudtál. Azt mondja, hogy itt ilyen fákat tesz be, meg ilyenek. Na, gyere, nézzünk fel. De szar. Ájjaj. Hát ennyi. Hát még ezt be kéne amúgy fejezni, nem? De nincs teteje? Hát nincs, hát most beesik a víz, érted? Az ágyakra, hát mi most vízágy, nem? Olcsóban meg vissza. Na gyertek. Hát mit lehet még itt nézni? Szindul? De mik ezek a... Hoppá, szétütöttem az ajtót. Bocs. Ilyen cuckombok. Nem tudom mik ezek. Furnace. Aha. Kemence a padló, hogy mi? Padlófűtés? Ja tényleg, ezt mondta, hogy kemence, de a másik meg homok lenne? A homokkő. Várjál, itt van valami lejárat is. Ó, csak egy meglepetés csomag. Aha. Tele van. Na jó van. Gyertek, szerintem nézzük ennyi meg a háza? Hát most, na. Szindul, jössz? Gyere, nézzük meg ezt a kart. Ránk húzod? Elvileg a kerítésnek kell lemennie. Ott a kerítésnek. De az minek... Tényleg ez a sticky pistonat. Ja. Na húzd meg. Megnyomom, akkor lehúzódik? Ja. Na, mi van? Na. Ja. Tik. Ha? Hát, a kerítés az eltűnt. De milyen szép vizesés lett az. Ott a sinem. Az megmaradt. Azt a kurva.